Na, sziasztok! A mai videóban kicsit meg vagyok fázva, de még tudok videózni. Én egy brokkeres videót szeretnék ma, mert tudjátok, hogy mikor volt az új update. Ugye pénteken van mindig az új update, és 3 hete még mindig nem jött egy új update. Tehát ezt most ki fogjuk deríteni, hogy milyen ebben a Broken City-ben meg mi nincs még benne. Tehát azokat fogja kiadni. Tehát igen. Szóval meg is nézzük ezt a játékot. És ugye ez volt az utolsó update. Jaj. Na, azt mondja, hogy ugye belépünk ebbe a jó kis játékba. Én egy ilyen olyan is lettem, ami Rainbow Friends-ből vagyok, szerintem már megmutattam. Kicsit rosszul fogok beszélni, mert most meg vagyok fázva. De megpróbálok jól beszélni. Na, ha nem érted, akkor írd a kommentbe. Na, ki fogok deríteni, hogy milyen új update lesz. Tehát én szerintem kezdjük az autókkal. Mert én szerintem az autókkal kezdhetjük, akkor jobb, hogy az autókkal kezdjük. Ez egy friend, de hogy? Ja, ez egy friend. Na mindegy. Tehát milyen autók nincsenek még? Tehát először is kezdjük, hogy kukás autó ugye megvan. Igen, az is megvan. Tehát lehet, hogy olyan update lesz, hogy fogalmam is sincsen. Takarítóautósról nem tudom, még fogalmam sincs autóból, nincs meg, de én most foglalok egy autót. Jaj. És lehet, hogy új motorokat fogok betenni. Az lehetséges. Meg lehet, hogy egy új ilyen szomorú tesztek vagy. Tehát tök mindegy, hogy mit fognak, csak még nem tudjuk. Szerintem a következő egy hét múlva szerintem akkor már fogják adni ezt az update-et, vagy felhallgatom a kis a font. Tehát, hogy lehet, hogy ide fogok egy nagyon új update-ot csinálni, vagy lehet, hogy azt fogod csinálni, hogy új propsokat tesztek be. Tehát ezt mindig szokott történni, hogy propsokat tesztek be. Jaj. És igen, tehát nézzük a házakat. Mert én a házakat is meg akarom nézni. Tehát vannak ezek a házak. Lehet, hogy olyan ház lesz, hogy nagyon-nagyon rich house, de azért van egy jó kis házunk. Lehet, hogy gondolkozzunk. Lehet, hogy egy iskolás házat fogok csinálni, hogy egy iskola van, mert ott egy daycare. Ott lehet egy daycare-t, és ott az iskolát. Lehet, hogy iskolás házat csinálnak. Vagy lehet, hogy egy nagy drónokat csinálnak, vagy tök mindegy, lehet, hogy valami ilyesmiket csinálnak. Mint ez. Tehát most melyiket spadoljam, hát én spadolom ezt a jó kis házat. Az egész biztos, hogy jó propsokat fognak adni. Az is lehet, hogy új Game Pass lesz. Mert ugye már 2 hónapja nem, vagy 4 hónapja nem jött egy új Game Pass. Tehát az is lehet, hogy éppen egy új Game Pass csinálnak, csak még nem tudják. Lehet, hogy ilyen repülős Game Pass lehet, vagy lehet, hogy repülős Game Pass lesz. Tehát az is lehet, hogy új Game Pass lesz, meg az is lehet, hogy új job lesz. Tehát betesznek például, hogy mit tudom én, versenyző. Tehát ez is lehet, hogy azt is beteszik. Tehát igen. Az is lehet, hogy betesznek
egy új animációt. Tehát nem hiszem, hogy be fogok tenni egy új animációt. Menjünk körbe még az autóval. Az is lehet az iskolában, ez daycare-ben. Nem daycare-ben, nem lehet olyan. Az is lehet, hogy új... Minden? Lehet, hogy egy vonatot csinálnak, hogy lehet, hogy itt a környéken csinálnak egy villamospályát. Sint. Az is lehet, ez simán, vagy lehet, hogy egy apartment. Tehát az nem biztos, mert az így van. Az is lehet, hogy az animációkat is meg tudják csinálni, meg az is lehet, hogy a tenger, ott a középre csinálnak valami szigetet, ami gázolóban van. Tehát az is lehet, tehát az is lehet a történet szerint. Tehát például ott a sziget. És tesznek még oda egy szigetet. Lehet, hogy több szigetet csinálnak, és több házakat szúszta a szigetet spadolni. Vagy több holdokat. Tehát ezt értitek? Remélem, hogy értitek, mert ha nem, akkor... Tehát az lehet, hogy ezt fogad csinálni, nem tudom. Fogalmam sincsen. Az is lehet, hogy... Az is lehet... Ó, jó, az Lamborghini ott. Az is lehet, hogy új hajókat tesznek bele. Bár új hajót tesznek be. Tehát az is lehet. Tehát bármi lehet. Az életem szerint az egyik szerint, az valami adott, de az mindegy. Ez jó kis ház. Az is az, hogy a házakhoz tesznek valamit. Vagy azt mindent megcsinálják, hogy 300 legyen például. De az Game Pass-nek van, tudom, hogy Game Pass. Vagy lehet, hogy olyan Game Pass csinálnak, hogy már 300-ra lehet menni. És még az is lehet, hogy ilyen szárnyokat tesznek be valahol, nem tudom. Úgyhogy szerintem ennyi is lesz a videó. Meg vagyok fász, nem tudom miért. Igen, ennyi volt a videó. Jaj. Ha nem értitek, akkor írjátok meg, hogy egy oldalszámnál, hogy ott a percnél, és akkor megírom, jó? Remélem tudtam segíteni. Remélem itt voltatok. Sziasztok. Lájkoljatok, és iratkozzatok fel. Tehát egy jobb oldalra. Sziasztok.